Megéri 2025-ben még muncs csomagokat vásárolni? Erre keresem a választ én is. Másfél évvel ezelőtt is csináltam egy hasonló videót, ahol 5 muncs csomagot teszteltem, és most is igyekszem minél több csomagot megvásárolni és bemutatni nektek. Kíváncsi vagyok, hogy a hasonló összeg, amit most költenem kell egy muncs csomagért, mint másfél évvel ezelőtt, mennyi terméket tartalmaz, mennyire éri meg most már tényleg ez az egész muncsolás. Onnan jött az ötlet, hogy most megint csináljak egy ilyen videót, hogy az elmúlt időszakban többször így felpoppolt nekem, így akár Instagramon is, vagy így a hírekben, hogy most megint csinálnak valami új dolgot így a Munch applikációban, és akkor úgy gondolkodtam, hogy na hát akkor nézzük meg, hogy most mennyiért lehet ezeket a csomagokat venni, és hogy hol. Egy adott bolton belül is már szinte csak egyfajta muncs csomagot csinálnak, tehát nem tudom teljes mértékben ugyanazt a kísérletet replikálni, mint ugye másfél évvel ezelőtt, de igyekszem hasonló boltokba eljutni, és az ott kapható muncs csomagot kipróbálni. Lássuk, hogy hova is jutok el, miket vettem, és hogy megéri ez az egész. Na sziasztok! Itt is vagyok az első muncsos csomaggal, ami a Coop-ból van. Ez egy Coop vegyes muncs. 1500 forintot fizettem érte, és elvileg 3000 forintot ér. Abból kiindulva, hogy szatyorban van, nem gondolom, hogy hűtött áru lenne benne. Na de nézzük, hogy akkor mit is tartalmaz ez. Mint a videó elején is mondtam, a végén majd megnézzük, hogy a tényleges tartalom az akkor mennyibe is került. Ugye abból kiindulva, hogy amikor másfél évvel ezelőtt a Pennynél ilyen vegyes muncscsomagot vettem, ott voltak amúgy hűtött áru dolgok is, tehát inkább tényleg ilyen reggelihez valók, meg hasonlók voltak benne. Hát most kíváncsi vagyok, hogy ez mit fog tartalmazni. Chipseket. Ez egy Chio Intense Chili Slime-os chips, és ahogy nézem, már fél szemmel benne vagyok. Ez egy Cheetos chips, ugyanígy egy ketchupos, ez eddig 2 ketchupos Cheetos chips, egy sárga barackos pilóta, és egy csípős Globus ketchup. Ennyi. Itt szerintem a legdrágább termék az a Globus ketchup. Nincsen problémánk a ketchuppal, meg amúgy a csípőssel sem, tehát el fog fogyni, megnézem gyors, hogy ez meddig jó. Ez elvileg augusztus 20-áig jó, de azért tudjuk, hogy ezek a fajta termékek jóval azután is jók, még miután lejártak. A pilóta, ha megtalálom, az is augusztus 25-ig jó, ma augusztus 4-e van. Igen, augusztus 4-e van, szóval van bőven idő elfogyasztani. A chipseket is megnézem, de amúgy ezek is olyanok, hogy nem azt mondom, hogy pikpak lejárnak, de hosszabb a szavatosság idejük. Ez augusztus 10, ez a 2 ketchupos Cheetos, és ez a Cheetos, ez augusztus 18. Tehát van idő megenni, tehát egyik termék sem olyan, amit kb. Holnap el kéne fogyasztani. Hogy örülök-e a csomagnak, az egy másik kérdés, hisz ugye, mint tudjátok nagyon jól, mi nem nagyon szoktunk enni, vagy hát úgy gyakran ilyen chipseket, meg főleg nem ilyen pilótát, hát szerintem ilyet gyerekkoromban ettem utoljára. Én valószínűleg meg fogom enni, az Ákos nem annyira szereti az ilyen zselés dolgokat. El fog fogyni, nem fog megromlani, vagy hogy nem fog kukában landolni, de azért... Hát igen, ennyit számít másfél év, hogy eltelt ugye a muncsozással, mert ott ugye, amikor emlékeztek, hát hatalmas csomagokat kaptam, kb. Ugyanezért a pénzért. Hát lássuk, hogy hogyan fog ez folytatódni. Az első csomag az nem dobott fel teljesen, de mondom, majd vagy ide kiírom, vagy a videó végén akkor összegezünk, és meglátjuk, hogy ténylegesen ez a csomag ez mennyibe is kerül. Meg is érkeztem egy Spár gyümölcs zöldség muncsal. Ennek az összértéke 1200 forint volt, és elvileg 3000 forint értékű zöldséggyümölcs van benne. Annyit láttam már, hisz nyitva van a csomag, hogy piros dolgok vannak benne. Ez lehet paprika, paradicsom, alma, bármi. Na de akkor nézzük is, hogy ez mit tartalmaz. Itt majd szerintem attól függ, hogy mit kapunk, fogok mérni is, hogy súlyra is lássuk azt, hogy egy adott termékből, zöldségből vagy gyümölcsből mennyit is kaptam, így könnyebb lesz nekem majd később kiszámolnom, hogy akkor ez kb. Mennyit is ér. Na de akkor lássuk, hogy mit tartalmaz.
kápia paprika, 2, 3, egy hegyes paprika, gyömbér, lila hagyma, még egy lila hagyma, még egy gyömbér, szeretjük a gyömbért, lila hagyma, Kalifornia paprika, ez egy picit szottyat már, a kápiák azok rendben vannak, lila hagyma, kaliforniai paprika, jól láttam a piros dolgokat, még egy Kalifornia paprika, lila hagyma, na hát most már ez 6 darab lila hagyma, egy hegyes, ismételten, erős, kápia paprika, és akkor vannak itt még egy kápia paprika, most már muszáj vagyok belenézni, mert már ilyen apró dolgok vannak, szóval van még 2 darab lila hagyma, és rengeteg apró szemű gyömbér, tehát rengeteg gyömbér van benne, ami nem probléma, mert mi nagyon szeretjük, meg én máskor is, hogyha amúgy gyömbér le van akciózva, én picit ilyen vastagabb szeletekre felszelem, és lefagyasztom, és teljesen jól fel lehet használni, így legalább adagolva. Szóval, ennyi volt. Most egy ilyen tálat találtam ehhez, tehát akkor lila hagymából 627 g, ezt így rögzítem magamnak is kb., meg hogy ti is halljátok, akkor kápia paprika, 584 g, és akkor ugye van itt 3 darab Kalifornia paprika, 428 g. Most így a 2 hegyes erőst azt nem mérem le, de lemérem ugye még a gyömbért, 234 g gyömbér. Most én ezért ugye 1200 forintot fizettem, amúgy nem gondolom, hogy ez annyira rossz lenne, és már is közben így elkezdtem agyalni, miközben így méregettem a dolgokat, hogy igen, a gyömbéreket fel fogom szelni, meg ahol esetleg picit fonyattabb, már azt levágom, de amúgy meg teljesen oké állagúak. Tehát csak ugye az a baj tényleg, hogy sokan ezeket a pici aprókat nem szedik össze, és nem veszik meg, ezáltal ugye megmaradnak. A lila hagymából meg megint csinálok ilyen ecetes lilahagyma savanyúságot, vagy salátát, mert mi azt ugye nagyon szeretjük akár így reggelihez is, és szendvicsekbe, vagy ilyen sült dolgok mellé, amelyik egy picit, hát hogy mondjam, fonnyattabb, de amúgy megmondom őszintén, egész jó állapotban vannak, tehát nem érzem azt, hogy nagyon puha lenne bármelyik is, úgyhogy a lila hagymából egy pár szemből csinálok ilyen kis salátát. A kaliforniai paprikák közül 2 van, amennek így egy kicsit a teteje ilyen puhácskásabb, de teljesen jól időzítettem ezt a spáros zöldség-gyümölcs-muncsot, mert üres a hűtő, és holnap terveztem volna elmenni a Lidlbe, annak függvényében, hogy ma miket tudok beszerezni. Ezeket a paprikákat megtartom így a reggelikhez, vagy vacsorákhoz, amikor ugye hideget eszünk, viszont ugye összességében ez meg ugye rengeteg kápia paprika, de arra gondoltam, hogy ezeket megsütöm a sütőben, és már nagyon régen ki akartam próbálni a sült paprikás humuszt. És ugye csicseri borsom az van itthon. Ezeket fogom így lepirítani, vagy hát megsütni a sütőben, és akkor mehetnek is a humuszba. Úgyhogy összességében ez így teljesen jó. Ezek egy kicsit fonyattabbak, mint kéne, hogy legyenek, de ezeket simán megeszi az Ákos így reggelihez vagy vacsorához, hogyha hideget eszünk, mert most olyasmit nem fogok főzni itt a következő időszakban, hogy bele tudjam vágni, úgyhogy reggelihez lesz elhasználva. Tehát ez a csomag, ez most sokkal jobban tetszik, mint a kópos vegyes csomag, hisz ugye egyrészt nem az van, hogy használhatatlanak a zöldségek, másrészt meg egész jó mennyiségben kaptam. Mindenképpen ugye most, hogy lemértük a termékeket, számolok árakat, és a spáros árakat fogom ugye nézni, hogy annak függvényében ez akkor mit jelent, hogy ez most tényleg 3000 forintot kitesz ez a mennyiség vagy sem. De ezt, hogy ugye
ez kitesz a 3000 forintot, ezt csak a videó végén tudjátok meg. Még nem tudom, hogy mi lesz a következő muncs, de az biztos, hogy szeretnék ismételten ugye a Lipótihoz eljutni, illetve ugye a Spárban is szoktak lenni péksütis muncsok, de azt most egy ideje nem láttam. Egy 4-5 muncsos csomagot azért mindenképpen szeretnék itt ebbe a videóba belerakni, hát akkor lássuk, hogy hova jutok el legközelebb. Itt is vagyok, a következő 2 és egyben utolsó muncsos csomaggal. A Lipótiban voltam, illetve a Pennyben. A Pennyben egy vegyes muncsot kaptam, és a Lipótiban meg pékárút. A Lipótinál 1000 forintot fizettem, és ugye 2000 forint értékben adnak pékárút. Az egyik termék az egy 500 g-os magos vekni, ezt konkrétan választhattam a polcról. Nem volt már sok kenyér, de kérdezte az eladó hölgy, hogy kérek-e kenyeret is, és mondtam, hogy igen, egy kenyér legyen benne, a többi lehet ilyen péksüteményfélék. Egyszer egy kenyér, és akkor a többi meg egy zacsiba került, és hozzáteszem, mindegyik ugye friss, tehát ezeket ugye ott másnak is adták el, amikor ugye vásárolt valaki, tehát nem az van, hogy ismételten, hogy hátrament, és a tegnapról megmaradt pékárút kaptam meg. Egyszer van itt egy croissant, nem tudom, hogy meg van-e töltve valamivel, de talán nincsen, tehát egy darab croissant van itt, még egy darab croissant, és egy mákos gubás péksüti, és ennyi. Na már most, aki látta a másfél évvel ezelőtti muncsos videómat, amiről már ugye meséltem, elég nagy a különbség ugye mennyiségben, hogy most 1000 forintért mit kaptam, és hogy annó mennyi mindent kaptam kb. Ugyanennyi pénzért. Úgyhogy nem azt mondom, hogy egy kicsit csalódott vagyok, de itt is meg fogom nézni, hogy az adott termék az kb. Mennyibe kerül, hogy lássam azt a végén, hogy végül ez van-e 2000 forint egyáltalán. Tény, hogy ugye a Lipóti nem egy olcsó pékség, de attól még egy kicsit, most így első ránézésre keveslem, megmondom őszintén. Minden, amit kaptam, szuper állapotban van, és szeretjük, főleg a mákos gubát. Mennyiségre egy kicsit többet vártam. Na de akkor nézzük a Pennys vegyes muncsot, így egy kicsit össze tudjuk hasonlítani a Coopos vegyes munccsal. A doboz nagy, de könnyű. A macskát is érdekli, jelentem. Nézzük akkor, hogy mi van benne. Hát, most meglepődtem, megmondom őszintén, mert azt hittem, hogy megszűnt ez az egész hűtött árulása már a muncsos csomagokban, de hogyha visszagondolok, a Pennys volt az, ahol ugye vegyes muncsot vettem, és ugyanúgy voltak benne hűtött termékek. Én azt gondolom, hogy ezt jó lenne, ha fel lenne tüntetve valahol, de meg fogom nézni utólag, hogy esetleg a részletesebb leírásban ott van-e, hogy hűtött árut is tartalmazhat-e, mert azért szerintem nem mindegy. Szóval a lényeg, hogy van itt egy banános Müller teital, amivel úgy nincsen gond. Kacsatöpörtyű, ja, és ugye nézzük meg, hogy meddig jó. Ez ilyenkor mindig olyan sokáig tart, mire megtalálom, hogy hol van a lejárati dátum. Augusztus 6. Az ma van? Nem. Ma még csak 5-e van. Feltételezem, hogy holnap se lesz semmi baja, mert ma este már egy ilyet nem innék meg. Na de akkor töpörtyű. Hát így első ránézésre ez a kacsa töpörtyű nem a legbizalomgerjesztőbb. Megmondom őszintén, nem szeretjük az ilyenfajta csomagolt töpörtyűt, mert nem a legjobb állaguk van. És amúgy ide van írva, hogy tejföl ízű kacsatepertő. Na hát, hogy ezt kitalálta ki, hogy ennek ilyen íze kell legyen. Hát mindegy, jön a vacsoraidő, megkóstoljuk, és akkor max a lezárásnál még megemlítem, hogy egyáltalán ehető-e vagy sem, de első ránézésre, ahogy ez kinéz, én ezt így le nem venném a polcról. Amúgy meg augusztus 9-ig jó, úgyhogy még 4 napig. Na, felvágottak. Mindjárt nézzük, hogy ez mind ugyanaz-e. 4 darab ugyanolyan felvágott csemege, klubcsemege sertéshúsból, és ezek holnap utánig jók. Úgyhogy most azt fogom csinálni, hogy az egyiket megbontjuk vacsoránál, hogy jó-e még, vagy hogy milyen az íze, és a többit meg lefagyasztom, mert ennyi felvágottat itt 2 nap alatt mi nem fogyasztunk el, és tegnap voltam a Lidlben, szóval bevásároltam már.
Nem is, ma voltam a Lidlben. Na hát már teljesen össze-vissza beszélek. Szóval a lényeg, hogy ennyi felvágottat nem fogunk elfogyasztani. Azért mertem ezt a vegyes muncsot bevállalni, és úgymond elmenni ma a Lidlben, tudva azt, hogy megyek este penis csomagért, mert hogy azt hittem, hogy ebben nem lesz hűtött áru. Nem így volt. Se baj. Ez 4 csomag akkor ebből. És akkor még egy dolog van itt. Szeletelt toastkenyér, Graham szeletelt kenyér, tehát valami 27% búza Graham liszttel van készítve, tehát ilyen félig meddig. Na, ez tiszta penész, ez a kenyér. Ez felháborító. Én nem tudom, hogy ez mennyi ideig volt ott, de ez kidobásra kerül. Szóval elég csalódott vagyok, mert ilyen még nem volt soha semmelyik muncsos csomaggal, hogy valami már romlott lenne. Nincsenek szavak. Ránézek, amúgy elvileg augusztus 7-éig jó, hát ezt megcáfolta a kinézete. Na mindegy, hát bízom benne, hogy legalább a felvágott az jó, és akkor mondom, a többi 3-at azt lefagyasztom, és akkor mindig egyesével veszem elő, amikor éppen szükség van rá. Illetve holnap megkóstoljuk ezt a Müller banános italt, ugye mi ilyeneket nem szoktunk venni. Töpörtyűt szoktunk venni, meg inkább töpörtyűkrémet, de ez nem valami bizalomgerjesztő, szóval azt még nem is mondtam, hogy ezért 1500 forintot fizettem, és elvileg 3000 forint értékű csomag van itt. Mi most megvacsorázunk, és akkor jövök is egy lezárással és összegzéssel, hogy ez megérte vagy sem, és hogy fogok-e valaha megint muncsolni. Itt is vagyok, viszont másnap van már, mert úgy döntöttem tegnap, hogy ugye lefotózom ezt a toast kenyeret, amit ugye a Pennyben kaptam, és elküldöm a muncsnak, hogy ezzel lehet-e bármit is kezdeni, viszont nem kaptam még választ, és ettől függetlenül úgy gondoltam, hogy mindegy, lezárom ezt a videót, majd hogyha valakit érdekel, hogy ezért járt-e bármilyen kompenzáció, vagy bármilyen válasz, akkor azt nagyon szívesen megírom, de eddig a pontig, mint ahogy ezt a videót forgatom, nem jött még válasz, mert én azt gondolom, hogy az ilyenért igenis kellene valami kompenzáció. Ugye itt is lehet ilyen pontokat, vagy krediteket gyűjteni, és akkor azt ugye fel lehet használni, szóval biztos, hogy van valami megoldás erre. Na mindegy. A lényeg, hogy ugye most 4 csomagot teszteltünk, ahogy a videó elején is mondtam, tényleg változtak a csomagtípusok, amiket adott helyeken lehet kapni, ezért ugye nem tudok teljes mértékben összehasonlítást csinálni, kivétel talán a Lipóti. Nem is teljesen, mert a Lipótinál is másfél évvel ezelőtt lehetett vagy csak kenyérmuncsot venni, vagy péksüti muncsot. És most meg egybe van a 2. Tehát, hogy történtek ilyen változások. A lényeg, hogy szerintem senkinek nem meglepetés, hogy a Penny végzett az utolsó helyen, és visszanéztem a videót másfél évvel ezelőttről, és ott sem voltam teljesen ugye elragadtatva a pennis felhozataltól. Mint mondtam, egyrészt most ez a penészes kenyér ez teljesen kiakasztott, a töpörtyű ehetetlen volt, tehát az Ákos megkóstolta, tehát férfiasan megkóstolta, de mondta, hogy égett íze van, és hogy nem jó ez. Ez a tejföld dolog, ezt nem érezni egyáltalán, kinézetre, tehát borzalmas volt, de hát ezt láthattátok, úgyhogy a kenyér meg a töpörtyű az a kukában landolt, és akik követnek már egy jó ideje, tudják jól, hogy tehát nem dobok ki semmit, inkább 3 napig ugyanazt teszem, de hogy ne kerüljön semmi a kukába. Na mindegy, úgyhogy ennek úgy nem annyira örültem tényleg. A felvágottal semmi probléma nem volt, azt meg is ettük, azt az egyik csomagot, a másik 3-at meg lefagyasztottam. Ugye a videóban folyamatosan mutattam, hogy egy adott csomagot ugye mennyiért vettem, és hogy elvileg mennyi értéket tartalmaz. Mindennek utána néztem, és igazából mindegyik az érték fölött volt, tehát ilyen szempontból tényleg, és hát ugye ez a szomorú, ennyit ér ugye 2000 forint vagy 3000 forint, és összehasonlítva ugye tényleg az előző videómnál ott ugye láthattátok, hogy mennyi mindent kaptam ugyanígy 1000 forintért, vagy 1500 forintért. Hát igen, ilyen időket élünk. A kópos csomaggal így összességében amúgy nem volt gond, mert mi nem szeretjük a chipseket, attól még ugye más szeretheti, de én azt gondolom, hogy muncsolni, az muncsoljon, aki nem finnyás, akinek nincsenek ételintoleranciái,
Tehát tényleg limitált az, hogy ugye ki az, aki egy ilyen muncsot bemer vállalni. Tehát el fognak fogyni a kópos termékek is, meg Ákos amúgy is megy barátokkal találkozni, elviszi a chipseket. De igen, tehát hogy lutri, hogy mit kap az ember. Ami abszolút ugye két favorit, az a Spár meg a Lipóti, és ez már az előző videóban is lejött, hogy nekik vannak a legjobb muncsomagjaik szerintem. Én ott még egyszer sem fürödtem be, hogy rosszat kaptam volna. Mondom, a Lipótinál aznapi friss pékárút kapsz. A Spárban lehet, hogy a zöldségek nem a legfrissebbek, de még egyszer sem volt az, hogy valami ehetetlen volt, fonnyat volt, penészes volt, bármi ilyesmi. Úgyhogy én a saját tapasztalatomból tiszta szívből ajánlom a Spár és a Lipóti muncsokat. Annyi, hogy akkor vegyél zöldséggyümölcs muncsot, hogyha nincs otthon semmilyen zöldséggyümölcs, mert így akkor ugye biztos, hogy nem kapsz olyat, amiből már van bőven otthon. Amit tényleg nem értek, az az, hogy például egy Lipótinak ez hogyan éri meg, hogy a friss termékeket féláron adja oda. Még akkor is, hogyha ugye limitált a muncscsomag, hogy azt hiszem 4-5 van egy nap, legalábbis annál a Lipótinál, ami nekem van ugye közel, de hogy ez miért jó nekik, nem tudom. Tény, hogy ugye csak zárás előtt 1,5 órával lehet elkezdeni átvenni ezeket a csomagokat, tehát az, hogy milyen terméket kapsz, az ugye viszonylag limitált, ahogy ugye mondtam is, de ettől függetlenül azok friss termékek. Na mindegy. Szóval nem tudom, hogy ez meddig fenntartható a muncs részéről, de írjátok meg kommentben, remélem, hogy közben már akár írtátok is, hogy ti szoktatok-e még muncsolni? Megéri-e nektek, vagy egyáltalán nem, rossz tapasztalatotok volt, vagy csak jó tapasztalatotok volt eddig. Tehát ezeket mindenképpen írjátok meg, mert szerintem ez nagy segítség másoknak is, akik esetleg még gondolkodnak azon, hogy ezt kipróbálni, és tisztában vagyok vele, hogy limitált az, hogy esetleg hol, melyik üzlet csinálja ezt adott területen Magyarországon. Tehát nem minden városban vagy faluban van erre lehetőség, tehát ezzel teljes mértékben tisztában vagyok, meg engem a muncs nem is támogat, tehát ugye mindenért fizettem, ezt gondoltam még azért kijelentem így a végén. Igazából, ha a penis csomag nem lett volna ennyire katasztrofális, ez még úgy egy egész jó vásárlás is lett volna. Na mindegy. Hát meglátjuk, hogy fogok-e még erről egyáltalán videót csinálni így a jövőben. Hogyha tetszett nektek, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!